Sziasztok, én Marca vagyok, és itt van velem Bogi, ez a folytatás. Sziasztok! Miau. Törkettő. Nem, te szar. Szar. Ja. Elfogyott a... Lazurítom. Csináltam kardokat. Na, gyere, ez pénzszerző akció lesz. Gyere már, Bogi! Hol? Gyere, pénzszerző akció. Itt vagyok. Meghaltam. Az jó, én nem. Hát kösz, te kedves vagy. Hát én se haltam, megyek utánad. De ne így dobáld az XP-t, gyere már! Most menjünk Nether sziget. Na ott már lehet keresni a... Nem, én arra megyek, szia. Á. Na jössz? Bazd meg, de hol vagy? Nem figyelsz már megint. Dobálod magadra a kurva XP-t. Itt vagyok. Szia! Na gyere. Csak pihennem kellett. Kifáradtam. Na gyere erre, ha leesel, megöllek. Jó. Ne! Jön egy pókica, jön egy ica. És oda hogy ugorjak át? Könnyen. Jaj! Csak bocsik! Itt vannak a izék. Na gyere. What the fuck? Nézd, gyere le ide! Oj! Uram Isten, Mögötted! Te egy bazi nagy. mi is? Meg fogok halni. Segítsél már! Te mit csinálsz? Ott van mögötted is. Ábégy! Komolyan el Honnan jön? Honnan? Csúnya! Jesszus Mária! Itt aztán lehet ölni magukat. Itt aztán lehet. Zombi malac is van, csak azt látszik, hogy nincs. Gyere, védjél, addig te legyél itt kint. Én itt. Ó, itt van lent a nap. Anyád, nekem nagyon ennem kell valamit, Marci. Jó, maradj itt lent, én védelek. Csak vigyázz, onnan is jön. Nézz oda! Lövöm. Várj, addig egyél. De Addig menjél. valamit nagyon szoksz. Hol? Esek. Egyél. Hú, így már lesz J-Money. Engem is védjél már. Jaj. Oszta, gyere ide föl. Gyere onnan ki, és gyere itt föl. Na ott spamnolnak le a izék. Lesz J-Money, ez az. Itt a nagy. Gyűlik a J-Money. Nagyon. Én ütöm a nagyot. Te addig valamit csinálj. A piciket kinkivettem. Nézd, itt van a vasmelles, meg itt az egész vasszett ezen. Hol? Nézd,
Itt a vas melles. Látod azt a táblát? Nem. Ja, de. És ott a vas melles. Gyűlik a zsémané. Kapcsoljunk be zenét? Boki, kapcsoljál már be valamint zenét. Addig véd! Gyere addig! Tudom, hol bújjál be. Ne ott! Gyere utánam. Nézd. Ellopták. Csak vigyázz itt, mert ott a... Ellopták az oroszok a tankot. Ne voltak a binátfogót. Gyere már! Itt. Van vas is akkor. Állj ide. Én meg védelek. És te meg addig kapcsolj be egy zenét. Hú, milyen éles a késem. Már le is van kopva. Most mit csinál Bogi? Ahogy letette, öcsém. Akkor addig én vagyok itt egyedül. A menők vannak itt. Somani na. Mi volt ez? Várjatok. Na kapcsolj már be zenét! De hogy? Hát letetted. Hát úgy, hogy csak nem úgy, hogy leteszed, hanem úgy, hogy csak úgy tudod a kilépés gomb, és akkor ott a YouTube is kapcsolsz be rajta zenét. Vagy a tableteden, mondjuk. Hát a tabletem az le van merülve. Hát akkor töltsed. Uramisten, Jézus, segíts! Jaj, hát engem üt! Hát segítsél már te! Meghalok! Meghalok, hülye gyerek! Én is! Hallod? Nem, gyere gyorsan le! Ennyire, nekem aránylag megvan a HP-m. Menj már innen, Bogi, mert beleesik a lábába. Van már zsémani? Zsémani. Ne, igen! Gyere gyorsan, dob ki a cuccodat, ha meghalsz. Gyere ide! Ne! De ne ott legyél már, te hülye! És akkor itt is felveszem a cuccodat, ha meghalsz. Meghalsz? Nem tudom. Igen, meg fogunk halni. Meghaltam. Felvettem cuccod. És... Utánad. Merre is lehet lemenni? Cipő.
Megvan mindened. Van 2 gyémánt gatyád. Egyiket ide adod? Egyiket. Fogolyoznom kell. Hol is voltunk a... Nether sziget, Nether sziget, tudod. Felvettem mindenedet, XP-t. Elkapott a cuccom már aránynak. Várj, Perspavno. Írd volt Perspavn. Na, Perspavnolok, jó? Én is. Itt vagyok. Én is. Na, passzolod a cuccaimat, de itt gyere. Ja, jó van. Gyere. Mögötted. Gyere. Ajándékba kapsz egy ilyet is. Cipő. Kardod. Ezt kapod, ezt. XP-t. Ja, betelt. Tessék. Még adok. Ezt. Ezt, a sitykát. És majd hívjál el egy kit kezdőt. Ennyi? Igen. Megjavítom addig a cuccomat. Van ennyi. Ez mennyi? Hoppá! Megjavítottam a szettemet. És van még pénzem. Gyűjtögessük a pénzt. Jó? Jó. Menjünk Enderman sziget, vagy Creeper sziget, vagy? Várjál, nincs külön zombi sziget? Zombi sziget. Ha. Ja de. Csak azon varázsló is van, az meg dobál össze mindenféle potikkal. Akkor arra ne. Hát mehetünk arra mondjuk, mert ha nincsen, akkor... Várjál, idő. Mert nem öl meg senki téged. Na de hol vagy? Ja, jó. Én már leugrottam. Jössz te is? Ha itt jössz. Itt vagyok. Azt hiszem az... Menjünk már Creeper sziget. Oké. Tudod, könnyű átmenni. Vagy könnyű? Ja igen, könnyű. Tudod. Aha. Gyere. Hallott, sprinteltem és majdnem leestem. De itt van egy zombi malac, és ez nem jó helyen van. Azt tele van zombi malacsal! Júj! Bogi, segíts! Ne! Nem bírok! Basszus! Gyere be gyorsan! Várjál, itt egy creeper. Az nem sokat sebez amúgy se. Na, Nem vagyok. jó, feljavítottam már úgyis az öttemet. Creeper. Van Creeper, ez az. Én megyek enchantolni, várjál. Van XP, ja van XP-d, addig én harcolok. Creeper. Futok egy zombi malac elől. Hú, én meg fogok halni mindjárt. Nem lesz elég XP. És ennyi lett volna a Skymobs-os videó. Én voltam Marci, és itt volt velem Isirok 12. Sziasztok! Sziasztok!